Az Apple Watch SE az Apple okosóráinak belépő modellje, az SE2 pedig már 2022-ben megjelent modell. Reális alternatíva még most is, vagy már megérett a váltásra. Ha kíváncsiak vagytok, tartsatok velem! Az óra külsejét tekintve tipikus Apple Watch, itt egyedül az Ultra modell az, ami első pillantásra is nagyon elkülönül. Háromféle szín érhető el, héjfekete, csillagfény és ezüst. A nyakhasználatot tekintve a tok alumíniumból készült, a kijelzőt pedig Ionix névre keresztelt üveg védi. Méretét tekintve egy 40 és egy 44 mm-es változatot kapunk. A Digital Crown-nal nagyon egyszerű és kényelmes a menüben navigálni. Az oldalsó gomb egyszerű megnyomásával a vezérlőközpontot érjük el, ha pedig kétszer nyomjuk le, akkor az Apple Pay fizetés ugrik fel. Az óra bal alsó részén helyezkednek el a hangszórók, jobb oldalon pedig a mikrofon. Zenehallgatásra nyilván alkalmatlan, ha egy iPhone a mérce, ugyanakkor telefonálás közben meglepően jól szól. Ha már telefonhívás, a mikrofon minősége simán felveszi a versenyt a mobiltelefonokéval. Én például többször rákérdeztem már a másik félnél, hogy hallanak-e bármi különbséget, mert épp óráról beszélek. Spoiler, egyáltalán nem. Ha telefonáltok, akkor nagyjából valami hasonlót fognak a vonal másik végén hallani, ugyanis ez a mikrofon. Az értesítésekre természetesen azonnal tudunk reagálni. Az üzenetekre diktálással, emojikkal vagy előre megírt gyors válaszokkal is reagálhatunk. Amennyiben iMessage-et használunk, extra kényelem, hogy hozzáférjünk a teljes üzenetkönyvtárhoz, így bármikor visszamenőlegesen is bele tudunk görgetni a korábbi beszélgetéseinkbe. Az óra alján egy második generációs optikai pulzusmérő helyezkedik el, emellett kapunk iránytűt, folyamatosan működő magasságmérőt, giroszkópot, gyorsulásmérőt és környezeti fényérzékelőt is. Egészségügyi funkciókat tekintve is egész jól állunk, ugyanakkor itt már van lemaradásunk jócskán a Series és az Ultra változatokhoz képest. Az SE2-ből ugyanis teljesen hiányzik a véroxigén szintmérés és az EKG funkció is. Megijedni azért nem kell. A magas vagy alacsony pulzusra, illetve a szívritmus zavarra ugyanúgy figyelmeztet az óra, és a beépített esés és autóbaleset érzékelő is megvan benne, azaz a legfontosabb biztonsági háló ugyanúgy véd téged, mint a drágább modelleknél. Gördülékenység terén viszont zseniális a helyzet. Miért olyan átkozottul gyors ez az óra még ma is? Ennek egyszerű oka van. Az Apple S8 chip, ami ugyanaz, mint a Series 8-ban is. Az alkalmazások azonnal megnyílnak, a menürendszer vajpuha és a letölthető appok, legyen az YouTube Music, térkép vagy okos otthon alkalmazás, gond nélkül futnak rajta. Ám van egy dolog, ami felett nem mehetünk el. Ez pedig a kijelző. Egy gyönyörű fényes Retina OLED panelt kapunk, ami viszont az SE széria legnagyobb kompromisszumát is képzi. Nincs Always On Display. Ha nem emeled meg a kezed, vagy nem nyúlsz hozzá a képernyőhöz, teljesen fekete marad. Ez elsőre spórolásnak tűnik az Apple részéről, mert az is, de van egy előnye, ez pedig az üzemidő. Mivel a kijelző nem világít folyamatosan, az SE2 meglepően jól bírja a kiképzést, míg a drágább Always On Display-es testvérei a nap végére sokszor már a töltőért könyörögnek, ez az óra nálam simán elmegy másfél vagy akár 2 napot is egyetlen töltéssel, alváskövetéssel együtt. Használtam ma már nagyjából 60-80 ezer forint között lehet találni szép állapotú példányokat, ami szerintem még mindig nagyon jó ajánlat. Van viszont egy rossz hírem azoknak, akik hosszú távra terveznek. Az Apple hivatalosan is bejelentette, hogy az új frissítéshez minimum SE3-at, Series 9-et vagy Ultra 2-t kell birtokolnod. Igen, jól hallottátok, az Apple az új AI funkciók miatt, a megújult Siri miatt teljesen elengedte a korábbi modelleket, így az SE2 végleg megreked a watchOS 26-os verziójánál. Akkor tegyük fel a végső kérdést. Jó még valamire az Apple Watch SE2? A válaszom egyértelműen az, hogy igen. Ha nincs szükséged a folyamatosan világító kijelzőre, nem akarod naponta mérni az EKG-dat, és nem hatnak meg az új mesterséges intelligenciára épülő órás funkciók, akkor teljesen felesleges 100 000-ekkel többet hagynod a boltban egy újabb modellért. Az SE2 hozza a hamisítatlan villámgyors Apple ökoszisztéma élményt, megbízható hívásokkal, pontos értesítésekkel és kiváló üzemidővel. Ha viszont kulcsfontosságú számodra, hogy a jövőben is megkapd a legújabb szoftveres frissítéseket, az AI asszisztenst, akkor ennél a modellnél mindenképpen frissebb verziót kell beszereznetek. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és írjátok meg lent a komment szekcióban, hogy szerintetek megéri-e még az SE2, vagy ti már tovább léptetek valami komolyabbra. Sziasztok!